A tantárgy első előadása, azaz adatok címet viseli, az adatokról szól, méghozzá azért, mert így a 21. században és a 21. század harmadik évtizedének a kezdetén azt gondolom, hogy az adatok adják meg gyakorlatilag a modern társadalmunknak, a modern gazdaságunknak és a modern közszolgálatunknak az alapjait. De ahhoz, hogy ez az adatok szó, illetve adatok fogalom egy kicsit tovább menjen, és kicsit jobban leüljön, ehhez azt gondolom, hogy összegeznünk kell azt, hogy egyáltalán mik az adatoknak a forrásai. Illetve miért fontos az adat. Ahhoz, hogy az adat fontosságát megértsük, ahhoz kettő darab definíciót kell adnom. Az első definíció az az információról szól. Információ bizonyos tényekről, tárgyakról vagy jelenségekről hozzáférhető formában megadott megfigyelés, tapasztalat vagy ismeret, amely valakinek a tudását, ismeretkészletét, annak rendezettségét megváltoztatja, átalakítja, alapvetően befolyásolja, bizonytalanságot csökkent vagy szüntet meg. Ehhez képest mi az adat? Az információ hordozója, a tények, fogalmak vagy utasítások formalizált ábrázolása, amely az emberek vagy automatikus eszközök számára közlésre, megjelenítésre vagy feldolgozásra alkalmas. A számítástechnikában adat a számítógépes állományok meghatározott része, minden, ami nem program, illetve mindaz, amivel a számítógépek működése során foglalkoznak ki, és bemeneti tárolt, feldolgozott, továbbított vagy megsemmisített adat. És hogy miért hoztam ezt a két definíciót, és miért tartom fontosnak, ennek az oka az az, hogy gyakorlatilag ugye egy információs társadalomban élünk. Az információs társadalom alapja az információ, és lehetne itt még nagyon-nagyon sok, nagyon jól bevett és nagyon jól elterjedt kulcsmondatot is mondani, de ebből a legfontosabb talán az, hogy az információ hatalom. Information is power. És az, hogy az információ hatalom, ez nagyon jól alátámasztja azt, hogy valójában az államok azért nagyon régóta törekednek arra, hogy minél több információt szerezzenek meg a másik működésről, illetve az államokon belüli működésekről, hiszen ezzel az információval tudják a lehető legjobban irányítani azokat a politikai döntéseket, stratégiai döntéseket, amitől az állam valójában működik. Az információ alapja viszont az adat, tehát minél több adat áll rendelkezésre, annál jobb minőségű információt tudunk hozni, és ebből az információból, jó minőségű információból annál jobb döntést lehet majd végrehajtani a végén. Na de, ahhoz, hogy sok adat legyen, ahhoz ugye gyakorlatilag az emberiség történelme során általában kémeket kellett küldeni a másik országba, lopni kellett, megfigyelni kellett, gyűjteni kellett, és rengeteg olyan probléma adódott, hogy ezeket az adatokat egyébként hogyan tudjuk összeszedni, továbbítani, rendszerezni, feldolgozni. Ebben hozott egy hatalmas nagy áttörést az 1940-es években az, hogy képesek voltunk, illetve képesek voltak az akkoriak, nyilvánvalóan egyre több olyan adatot összegyűjteni, amit utána valamilyen elektronikus formában voltak képesek feldolgozni, továbbítani, elemezni. Viszont, amikor kicsit előrébb megyünk, ugye ez az elektronizálás, ez egyre inkább átment az úgynevezett digitális adatfeldolgozásba. Ugye mi a különbség, ha csak simán elektronikus megoldásokról, analóg megoldásokról beszélek, és mi a különbség azzal, hogy ha digitális megoldásokról beszélek? Hát gyakorlatilag az adatsűrűség a két technológia közötti nagy különbség. Egy példát mondok, talán még vannak itt olyanok, akik találkoztak azzal a jelenséggel, amikor régen az ősidőkben mondjuk a kábel tévé, ami bejött az otthonokba, azon keresztül lehetett mondjuk 20-30 csatornát fogni maximum. Ma pedig már ugye egy kutyaközönséges digitális szolgáltatónál is 100-150-200 csatorna, vagy akár még több csatornát lehet ugyanazon a tyúkbélen keresztül venni. Hát ez a nagy különbség az analóg és a digitális adatsűrűség között. Tehát gyakorlatilag, ahogy itt a 40-es évektől kezdve folyamatosan fejlődött az elektronikai technológia, illetve ezen belül is ugye az informatika, ahogy egyre inkább digitalizálódtunk, úgy váltunk képessé arra, hogy egyre több adatot legyünk képesek keletkeztetni, továbbítani, feldolgozni, értelmezni. Azaz, ezzel a hatalmas mennyiségű adattal, vagy egyre növekvő mennyiségű adattal értünk el oda, hogy jelen pillanatban az információ robbanás időszakát éljük meg. Ugyanis az elmúlt 30 évben ezeknek a digitalizációs, illetve informatizációs törekvéseknek köszönhetően az információnak a mennyisége egy olyan hatalmas értéket ért el, amit soha korábban nem tapasztaltunk meg. És ez
roppant érdekes és egy roppant jó lehetőség mindenkinek, aki információval szeretne élni. Márpedig mindannyian szeretnénk ezzel az információval élni, hiszen a kis saját személyes életünket is alapvetően ezek az információk tudják a lehető legjobban előrevinni. Újra mondok egy példát a személyes életünkből, ami az információval és az adattal kapcsolatos. Ugye gondoljanak bele, hogy mondjuk 20 évvel ezelőtt az ember hogyan ment el mondjuk vásárolni, hogyan próbáltunk meg egy sportcipőt venni. Az úgy nézett ki, hogy nem tudom, bement az ember a sportboltba, megnézte, hogy mi az a 10 darab sportcipő, ami ott van, fogta, aztán levette a polcról és használta. Ma már 2021-ben valószínűleg nagyon tudományosan állunk hozzá egy sportcipő vásárlásához is. Utána nézzünk az interneten, hogy milyen visszajelzések vannak, megnézzük azt, hogy a gyártó pontosan mit mond, sőt, föl tudunk menni a gyártó honlapjára, ahol különböző kérdések bekattintása után adatot szolgáltatunk, ami után ugye visszajön egy ajánlás, hogy milyen cipőt szeretnénk. Ha kiválasztottuk a megfelelő cipőt, akkor meg tudjuk nézni az árusszahasonlító oldalakon, hogy ez hol a legolcsóbb, ráadásul az árusszahasonlító oldalak ma már nem csak a magyar oldalakat, hanem gyakorlatilag egész Európa vagy az egész világot kitárják elénk. Azaz annyi adat áll rendelkezésre, hogy ebből a leginformáltabb döntést tudjuk egy olyan pitián a apró dolognál is, mint a cipővásárlás megtenni. Éppen ezért egy különleges időszakot élünk, mint ahogy újra mondom. Az adat itt van előttünk. Kérdés az, hogy hogyan tudunk információt létrehozni ebből. Na de mi kellett ahhoz, hogy az adat és az információ robbanás megtörténhessen? Igazából az én véleményem szerint három olyan forradalmi dolog áll a háttérben, amit mindenképpen érdemes megemlíteni, és ezek a forradalmi dolgok, ezek a 2000-es években, tehát gyakorlatilag körülbelül a 90-es évek legvége, illetve 2010-ig bezárólag történtek meg. Mindegyik, mindennek volt egyébként egyfajta előképe, tehát nem a semmiből jöttek ezek a technológiai váltások, de olyan szintű változást hoztak az életünkben, amit mindannyian érzünk, és remélem, hogy itt az előadás végére be is tudom bizonyítani önöknek, hogy ez a sejtették, de nem feltétlenül tudták, hogy mit is jelent ez a változás tulajdonképpen. Ezek közül az első nagyon komoly változás a mobilizáció kérdésköre. A mobilizációnak talán a legszemléletesebb megjelenése az az okostelefon, ami ott van mindenkinél. Ugye az első okostelefon, ami az igazi nagy áttörést el tudta érni, az a 2007-ben megjelent, illetve kiadott első Apple iPhone volt, ami új alapokra helyezte azt, hogy a mobil kommunikációhoz hozzáállunk, hiszen onnantól kezdve divattá vált egy számítógépet hordani a zsebünkben, és ez a számítógép a zsebünkben, ez képessé vált arra, hogy az adatokhoz bármikor hozzá tudjunk férni, illetve az adatok erről az eszközről is keletkezthetetőek legyenek. De nyilván nem csak az iPhone, nem lehet feltétlenül csak az iPhone-hoz kötni ennek az érának az elkezdését, hiszen eközben már azért a háttérben évek óta ott volt a mobiltelefon, a klasszikus mobiltelefonoknak a megjelenése. A 2000-es évek elejétől megjelent egy olyan kézi eszköz típus, ami gyakorlatilag az okostelefonok elődjének számított, ezek a tenyérgépek, a PAM topoknak nevezett eszközök voltak. Folyamatosan fejlettek a mobiltávközlési hálózatok is, képessé váltak egyre gyorsabb adatátvitel létrehozására. Tehát ezek a 90-es évek legvégén elkezdett változások értek be úgy, hogy gyakorlatilag 2010-2015 között megtörtént ez a fajta robbanás, aminek következtében ma már praktikusan egyébként mindenkinél ott van egy folyamatosan működő számítógép a zsebében. A másik ilyen nagy robbanás, ez a közösségi médiának a robbanása volt. Mondanám azt, hogy kössük az egészet például a Facebookhoz, 2003-ban alapították a Facebookot, de nyilván nem a Facebook volt az első ilyen közösségi hálózat, hiszen a 90-es évek közepétől már voltak olyan jellegű internetes szolgáltatások, amik kimondottan arról szóltak, hogy embereket hozzanak össze egymás mellé. És lehet, hogy közösségi médiának nevezem, de inkább azt mondanám, hogy a közösség által, a tömegek által elkezdett média használatot lehetne talán jobban megfogalmazni. Volt egy úgynevezett internet, az első internet boom, az első internet lufinak a felrobbanása a 90-es évek végén, amiről szerintem azok, akik a fiatalabb generációba tartoznak, nem feltétlenül hallottak,
de nézzenek meg néhány ilyen romantikus vígjátékot a 90-es évek második feléből, ami gyakorlatilag pont arról szólt, hogy hogyan romanticizálódott gyakorlatilag az informatika, az informatikai iparág abban az időszakban. Na, akkor ennek az első internet boomnak az időszakában jöttek létre nagyon-nagyon sok informatikai cég, viszont nagyon kevesen maradtak meg belőle, akiket még most is ismerünk, és az egyik ilyen például az Amazon, aminek ugye a tulajdonos, a Jeff Bezos egészen két héttel ezelőttig hivatalosan és a világ leggazdagabb embere volt, amit Elon Musk átvette a vezetést tőle. Szóval az Amazon, majd utána a Google, utána a Facebook, majd utána azok a big tech cégek, amik most is ismertek, gyakorlatilag kialakították azt, hogy az emberek tömegesen használnak internetes szolgáltatásokat, és ingyenesen használnak olyan szolgáltatásokat, amiért az ingyenes használatért cserébe ők gyakorlatilag az adataikkal fizetnek. Tehát az adat lett a minden, az adatgyűjtő vállalatok tudtak olyan szolgáltatásokat, személyre szabott szolgáltatásokat adni az embereknek, amiből hát gyakorlatilag kialakult a mostanában igen sokat kritizált és igen problémás internetes világ a big tech cégeknek a túlhatalma. A harmadik ilyen technológia, amit szintén szeretnék kiemelni, az úgynevezett felhő alapú számítás technika, és nagyon gondolkodtam azon, hogy is nevezzem mindazt az informatikai hátteret, amit gyakorlatilag lehetővé tette azt, hogy mobilak és közösségiek legyünk, és a felhő alapú számítás technikában találtam meg ezt a legjobban. Viszont a felhő alapú számítás technika, azaz a cloud mögött, de nagyon sok minden más technológiát is meg kell említenem. Ugye ahhoz, hogy adatokat tudjunk gyűjteni, és adatokat tudjunk feldolgozni, ehhez rengeteg mindenre szükségünk van. Szükségünk van először is ugye nagy mennyiségű adatra, ezt nevezik big data-nak. A nagy mennyiségű adatot valahol el kell tárolnom. Ezeket az adattároló közegeket ugye úgy nevezik alapvetően, hogy adatbázisok. Na de mondjuk a 2000-es évek elejének az adatbázis technológiái nem voltak alkalmasak a nagy mennyiségű adat kezelésére. Éppen ezért az adatbázis technológia is teljes mértékben átalakult. Ma már úgynevezett adattavakat, data lake-eket építenek, és ezek a data lake-ek lehetővé teszik, hogy akár struktúrált, akár nem struktúrált adatokat legyünk képesek egy olyan adatbázisba összeterelni, ami utána alapul szolgálhat mindenféle modern adatfeldolgozási dolognak. Struktúrált adat, ami azt jelenti, hogy egy klasszikus adatbázisban tárolható adat, aminek vannak, ami földolgozható, fölaprózható, rekordokra bontható, tehát például a név születési dátum, születési hely ugye fölbontható úgy, hogy vezetéknév, keresztnév, születési hely, születési dátum, év, születési dátum, hónap, születési dátum, nap. Ezek jó struktúrált adatok, jó fölbontható, jó kezelhető adatok, ezzel soha nem volt problémája, vagy komoly problémája az informatikának, de emellé bejöttek még azok az adatok, amik viszont úgynevezett nem struktúrált adatok, például hang, videó, streaming, mondjuk egy YouTube videót földolgozni, és egy YouTube videóból kiszedni a hasznos adatokat, ez egy nagyon-nagyon komoly kihívás, amit ezért az elmúlt 20 évben egyre jobban képesek vagyunk megugrani. Tehát az adatbázisok. A harmadik ilyen probléma az pedig az volt, hogy rendben, de hogyha van adatom is, van adatbázisom, és ebből szeretném a lehető legtöbb eredményt kihozni, ahol szükségem van egy hatalmas nagy számítási kapacitásra. Ugyanis nagy adatokkal dolgozni, nem struktúrált adatokat feldolgozni hatalmas számítási kapacitást jelent, amire az informatika hát körülbelül a 2000-es évek első felében kezdett valahogy alkalmassá válni, az úgynevezett felhő alapú megoldásokkal, azaz, hogy valahol egy nagy adatközpontban összepakoltak nagyon-nagyon-nagyon sok számítógépet, és ez a nagyon-nagyon-nagyon sok számítógép erőforrása volt képes arra, hogy egyszerre egy cél érdekében hajtson végre olyan műveleteket, amiknek a segítségével a kívánt eredményt meg tudjuk kapni. Nyilván az egy helyen levő nagyon erős számítógép nem újdonság, hiszen szuperszámítógépek azok mindig is voltak a korábbiakban, de a szuperszámítógépekkel az volt a probléma, hogy azok célszámítógépek voltak mindig is, tehát azok vagy nem tudom én nukleáris robbanás szimulációt végeztek, vagy tudom én gyógyszerkutatásokat végeztek, tehát egy cél érdekében állították ezt az egészet irányba. Viszont azzal, hogy megjelent a felhőszámítás technika, ezek a számítási kapacitások sokkal jobban kihasználhatóvá váltak, és lehetővé tették azt, hogy teljesen mindegy, hogy
milyen jellegű adatom van, és milyen jellegű számítást kell elvégeznem bármilyen jellegű cél elérése érdekében, ott van az az általános célú számítógép valahol a világban, amiből én megvásárolhatom azt a, tudom én, 3 hónapig tartó számítási kapacitást, amire szükségem van. Nem kell kifizetnem egy szuper számítógép árát, csak azt a három hónapnyi időt, és az a 3 hónapnyi idő is, ugye csak annyit kell fizetnem, amennyire használom, tehát hogyha éppen mondjuk egy CPU, egy számításintenzív feladatom van, akkor a CPU-ért fizetek többet, hogyha mondjuk tárhelyre van szükségem, akkor tárhelyet fogok fizetni, és a többi, és a többi. Ebből cégek nagyon-nagyon nagy adatközpontokat építettek föl, ugye itt a legnagyobbakra kell gondolni, tehát a Amazonnak, a Googlenak, a Microsoftnak, vagy éppen a Facebooknak is hatalmas ilyen felhőszámítás technikai hátterük van, és vannak még akik náluk nagyobbak is. És mindezt azért építették föl, tehát mondjuk egy Amazonnak azért, az Amazon azért lett az egyik legnagyobb ilyen felhőszolgáltató, mert amúgy a saját technológiájához kellettek ezek az adattároló központok, viszont rájöttek arra, hogy ha fölépítik ezeket az adatközpontokat, akkor tulajdonképpen a saját igényeikhez mondjuk ennek a számítási kapacitásnak a 10-15%-ára van csak szükség. És rájöttek arra, az volt a nagy üzleti modell benne, hogy tovább értékesítették a nem fölhasznált 80-85%-ot. És az informatika közben lehetővé tette azt, hogy ez így működjön, tehát ténylegesen lehetővé váljon az, hogyha ott van a vasam, és annak a számítási kapacitását nem használom, és ezt a számítási kapacitást nem használom, ezt ugye úgy képzeljék el, hogy van mondjuk egy processzor, a processzor képes másodpercenként több millió számítást végrehajtani, hogyha mondjuk hasonlok valamit, másodpercenként 10 millió művelet végrehajtására alkalmas a CPU, de én másodpercenként csak 1 milliót hajtok végre, akkor az azt jelenti, hogy másodpercenként még 9 millió számításra vagyok alkalmas, tehát úgy kell fölépítenem az operációs rendszer, tehát a CPU-t vezénylő magasabb szintű szoftveres réteget, hogy azt a 9 millió számítást másodpercenként képes legyen beszuszakolni abba a CPU-ba, mindezt úgy, hogy mondjuk egy adatközpontban ugye több százezer vagy több millió ilyen központi CPU is megtalálható. Szóval ez egy nagyon-nagyon nem triviális megoldás, és az informatikának a nagy csodája, hogy ezt képesek voltunk létrehozni. Tehát ennek a nagy hármasnak az együttállásával lehetővé vált az, hogy adatokat, hatalmas mennyiségű adatot tudjunk keletkeztetni, kezelni, továbbítani és feldolgozni, és ebből létre tudjuk hozni gyakorlatilag azt az adatintenzív gazdaságot, amiben most élünk. Hogy mennyire berobbantak az adatok, ezt ez az ábra mutatja. Itt ugye 2010-től 2025-ig egy becslést látnak, hogy hova fog fejlődni a világ által termelt digitális adatmennyiség, és ebből azt látják, hogy bár 2010-ben sem volt kevés az az adatmennyiség, amit keletkeztettünk, ez kutyafüle ahhoz képest, mint amennyit most termelünk. Ugye 2010-ben ott valahol ilyen 1-2 zettabájtnyi adat keletkezett éves szinten. Ez így 2020-ban a becslések alapján, ez egy 2018-as ábra, tehát ez ugye innentől kezdve csak egy becslés. Ez 2020-ban körülbelül olyan, olyan 50 zettabájtnyi adatra tehető, tehát nagyjából 50-szeresét termeljük most évente annak az adott mennyiségnek, mint amit 2010-ben. És ez 2025-re az IDC elemzése alapján 175 zettabájtnyi adatra fog fölmenni. És kicsit gondolkodjunk azon is, hogy mi is ez a zettabájt. Ez egy hihetetlenül hatalmas nagy mennyiségű adat, tehát ugye a telefonjuk az tud gigabájtnyi mennyiségű adatot tárolni, a számítógépük, a laptopjukban lehet, hogy mondjuk egy 1 terabájtos merevlemez. Ez az 1 zettabájt, itt ehhez képest egy sokszoros mennyiségű adat. Mindjárt mondom pontosan, hogy mennyi is, vagy hányszorosa, és mihez képest, pillanat. Kigúzom én is a telefonom. Igen, meg vagyunk. Tehát ugye a terabájtról beszéltem, ami nagyjából 1 terabájtos merevlemezek vannak. Ehhez képest van még a petabájt, az exabájt és a zettabájt. Azaz, míg a terabájt a 2 a 40-en arányszámot veszi föl, ehhez képest a zettabájt a 2 a 70-en arányszámot veszi föl. Tehát egy sokszorosa
még a terabájtos mennyiségnek is. Tehát ez irgalmatlanul nagy, hatalmas nagy szám. Azt is mondhatnám, csak egy kicsit szemléletesebben próbálom ábrázolni, hogy gyakorlatilag az emberiség éves szinten legyárt annyi mennyiségű adatot, mint amennyit az emberiség az ő történelme során összesen legyártott. Jó, itt kicsit most már az arányszámok azért ezekben az években kezdenek összeesni, de nagyjából jól mutatja, hogy mekkora mennyiségű adatot hozunk létre évente. Borzalmasan sokat. És akkor itt van egy másik ilyen adat, mennyiség, hogy még szemléletesebbek legyünk. Tehát az IBM és a Good and Oliver Monday nevű elemző cég által látható kis infografikán megpróbálták összeszedni azt, hogy mégis mennyi ez a, mi honnan jön össze ez a sok-sok zetabájtnyi adat. Hát minden másodpercben elküldünk 2,9 millió e-mailt. Halkan teszem hozzá, hogy ez a másodperceként 2,9 millió e-mailnek nagyjából a 70-80%-a spam, vagy pedig valamilyen kártékony kódot tartalmazó e-mail, tehát hogy a digitális adatban benne vannak a nem hasznos adatok is, illetve hát ki tudja, ez is csak adat, tehát ki tudja, hogy milyen információt lehet belőle kihozni. Tudunk egyébként ebből is kihozni, de átlagember számára ennek a közel 3 millió másodpercenként e-mailnek a nagy része haszontalan. Minden egyes háztartás, minden egyes nap 375 megabájtnyi adatot fogyaszt el, és ez az adat mennyisége ez növekedni fog, hiszen okos otthonokat építünk, illetve gyakorlatilag ugye a tévénézés közben is, vagy az internet, igen, mert ugye ez nem az egyéni internetezésről szól, hanem a háztartásokról szól, tehát ebben a 375 megabájtban aztán benne van az, amikor a nem tudom én, az IP kamerán időnként leadja a jelzést a cloud központban, meg benne vannak azok, amikor nem tudom, bekapcsoljuk az okosizzónkat, és ennek adunk valamilyen jelet. Tehát az a 375 megabájt, ez csak és kizárólag a háztartási okos eszközöknek az adatforgalma. Minden egyes percben 20 órányi videó kerül feltöltésre a YouTube-ra. És amikor a nem struktúrált adatokról beszéltem, akkor ugye ez a nagyon fontos mutató, hogyha például ebből a 20 órányi YouTube videóból ki akarjuk szedni a nem kívánt tartalmakat, akkor az azt jelenti, hogy muszáj a gépnek feldolgozni ezt a percenkénti 20 órányi anyagot, mert hogy ember erre nem lesz képes sehogy sem, és ezért szükséges az, hogy a nem struktúrált adatokat is a lehető legjobban képesek legyünk feldolgozni. A Google minden egyes nap 24 petabájtnyi új adatot dolgoz fel. Ami azt jelenti, hogy ebből a éves zetabájtnyi adatokból naponta 24 petabájtnyit tud feldolgozni a Google, ami egyébként töredéke a keletkezhetett adatmennyiségnek. És ez szépen mutatja azt, hogy a Google sem lát mindent. Sőt, ezt erre majd ki fogok térni még egy picit később. 50 millió tweet keletkezik a Twitteren napi szinten, azaz az emberiségnek van mondani valója. A tweet, azaz a csiripelés egyébként egy nagyon szép szó arra, hogy is működnek a közösségi médiák mostanában, ugyanis ebből az 50 millió tweetből, azaz csiripelésből azért a töredék, szintén a töredék az, ami hasznos és a társadalmat előrevívő adat, de adat, tehát ettől függetlenül építkezni lehet belőle. Minden egyes hónapban összesen 700 milliárd percet töltünk el a Facebookon. Látni fogják majd később az adatokat, hogy hányan használják a Facebookot, de gondoljunk bele, hogyha van egy olyan szolgáltató, akinek az emberiség minden hónapban 700 milliárd percet áldoz, akkor ez egy mennyire fontos hatalom lehet. A mobil felhasználók, a mobil internet felhasználók összességében 1,3 exabájtnyi adatot küldenek és fogadnak, szerintem ez így éves szinten történik. Tehát az adatainknak egy jó része ma már mobiltelefonon keresztül történik. És végül, ugye az Amazonról is ejtettem már egy pár szót, minden egyes másodpercben 72,9 dolgot veszünk meg az Amazonon keresztül, mindezt úgy, hogy az Amazonnak még közel sincsen egy globális lefedettsége, tehát nálunk sem épült be annyira hétköznapokban, mint mondjuk az Egyesült Államokban. Azaz adatból bőven keletkezik, és nagyon-nagyon sokfajta adat keletkezik, és ezt a nagyon-nagyon sokfajta adatot kéne a lehető legbölcsebben felhasználni,
az emberiség üdve érdekében. Na de honnan vannak adataink? Az adatok forrása egyrészt az ember maga, és azt kell, hogy mondjam, hogy az ember egyébként nagyon-nagyon szeret adatokat megosztani saját magáról. Most próbálom így a kiberbiztonsági énemet egy kicsit félretenni, és próbálom azt mondani, beleélve és kedvet csinálva önöknek ahhoz, hogy az adatokkal foglalkozzanak, az, hogy a közszolgálatnak, ahhoz, hogy jobbá tegyük az emberek életét, ahhoz, hogy megértsük, hogy mi is az embereknek a valós igénye, ahhoz soha a történelemben nem állt rendelkezésre olyan jó lehetőség, mint most. Hiszen a közösségi hálózatok olyan platformokat biztosítanak, ahol az emberek megosztják minden információt, minden adatukat, minden, és mindenféle információt arról, hogy ők kik, micsodák és mit szeretnének csinálni. A TikTokot és az Instagramot tettem föl, mint két nagyon-nagyon népszerű platformot, de föltehettem volna a Facebookot is, de tulajdonképpen teljesen mindegy, hogy milyen közösségi hálózatról beszélek. A lényeges információ ebben az, hogy adatok ott vannak fönt. Régen, 2016-ban, amikor még attól volt hangos a világ, hogy az amerikai elnökválasztásokat ugye elcsalták, befolyásolták, manipulálták, akkor az egyik ilyen manipulatív cég, akit nevesítettek, ez volt a Cambridge Analytica nevű brit alapítású cég, akinek az volt a fő feladata, hogy adatokat szerezzen a választópolgárokról, és ezen adatok alapján próbálja meg összeállítani azokat a profilokat, akiknek célzott hirdetésekben kell eljutatni bizonyos üzeneteket, hogy elmenjenek választani, vagy éppen, hogy ne menjenek el választani. Erről a Cambridge Analytica botrányról készült egy igen kiváló dokumentumfilm, ha jól emlékszem, Big Hack volt a címe, és ha jól emlékszem, akkor a Netflixen volt elérhető, de nézzék el nekem, hogyha most nem emlékszem pontosan se a platformra, se pedig a címre, de a Cambridge Analytica botrányt ettől függ... Nem, bocsánat, Cambridge Analytica botrány volt a cím. Nézzenek utána, keressenek rá, és nézzék meg a dokumentumfilmet, mert nagyon szépen mutatja ezt az egészet. A lényeg, amit ki akartam ebből hozni, az az, hogy a Cambridge Analytica-tól kiszivárgott információk alapján ők minden egyes amerikai választópolgárról 6000 adatpontot voltak képesek kezelni, amit kizárólag a Facebookról szedtek össze. Ez a 6000 adatpont, ez mutatja, hogy ez 6000 olyan adat, ami egy adott valós húsvér személyhez kapcsolódik, mutatja azt, hogy milyen döbbenetes mennyiségű adatot képesek ezek a közösségi hálózatok hozzákapcsolni a személyekhez. És itt javaslom, hogy mindenki gondoljon bele csak saját magába, hogy képes a saját magáról 6000 adatot összegyűjteni így hirtelen, szerintem nem. De hogyha hozzávesszük, hogy a kutatók szerint a Facebookon ezen adatpontok, tehát ami ez a Cambridge Analytica sem fért hozzá, hanem a Facebooknak a saját adatpont gyűjteményét szedjük össze, ezt nagyjából 30000 adatpontra tehető, illetve szintén ebben a filmben hangzik el, hogy ahogy fejlődik a technológia, úgy ez a 30000 adatpont 50-60000 adatpontra is mehet, ez egy döbbenetesen pontos profilt ad arról, hogy az emberek valójában mit is akarnak. Ráadásul ezek az adatpontok, ezek nem csak olyan adatok, amiket mi magunk keletkeztetünk saját magunkról, tehát a kommentjeink, a kattintásaink, a lájkjaink, a kapcsolataink, hanem egy csomó olyan indirekt adatot is tartalmaz ez a 6000, 60000 akárhány adatpont, amit a körülöttünk levő gépek, például az okostelefonunk szenzorai keletkeztetnek, mondjuk helyi információk, mondjuk a lépésszámunk, mondjuk a, nem tudom én, a mindenféle aktivitásunk, amiket mér a telefonunk, illetve ezek az, ide tartoznak azok az adatok, amiket rólunk keletkeztetnek, tehát például teszem hozzá, hogyha mondjuk éppen kint vagyunk Velencében a Szent Márk téren, mint ahogy most nem vagyunk kint, de hogyha akár kint is lehetnénk így a farsangi szezonban, és hogyha például egy szerelmes pár csinál egy jó sikerült szelfit a Szent Márk térrel a háttérben, és mi ott vagyunk, és az arcunk látszódik, és ezt a fényképet feltöltik a közösségi hálózatra, akkor a mögötte levő arcfelismerő algoritmus egyébként primán föl tudja ismerni, nagyon jó minőségben föl tudja ismerni, nagyon jó valószínűséggel föl tudja ismerni azt az arcot, amik akár a háttérben is vannak. Mi nem akartunk erre a képre fölkerülni, mi nem akartuk azt, hogy tudják, hogy ott vagyunk. A közösségi hálózat algoritmusai mégiscsak képesek beazonosítani, hogy azok valójában mi vagyunk. Jelen pillanatban egyébként az arcfelismerésnek a hiba határa
ez 0,3%. Tehát az azt jelenti, hogy 99,7%-os pontossággal a képfelismerő algoritmusok képesek fölismerni az emberek arcát. A COVID miatt viszont az amerikai kormányzat elkezdett olyan kutatásokat finanszírozni, hogy miután az emberek ugye maszkban járnak, tehát a térfigyelő kamerák például nem annyira fontosak, elkezdett olyan kutatásokat finanszírozni, hogy ezt a felismerési arányt tovább tudják javítani, és egy nagyságrenden jobb legyen az arcfelismerés képessége, ami azt jelenti, hogy ez a 99,9467%-os pontossággal legyenek képesek a kameraképekből, illetve a fényképekből fölismerni, hogy ki is az az ember, aki a képen látható. Ami egy döbbenetes minőség, és az azt jelenti, hogy gyakorlatilag képtelenek vagyunk elbújni a világon bárhol, hiszen ha csak véletlenül is rákerülünk egy fényképre, onnantól kezdve mi fölismerhetőek tudunk lenni. Hát a közösségi hálózatok és az embereknek az ilyen jellegű adatmegosztása, tehát az, ami egyrészt az adatok gazdagságát biztosítja. De akkor nézzünk számokat is. Tehát ugye ez a felmérés, ez a VR Social nevű oldalról származik, egy nagyon-nagyon jó felmérés. Nyilván nem állítom azt, hogy ez tűpontosan leír minden adatot a világunkról, vagy hogy minden adat teljesen és 100%-ig megbízható, de nagyon informatív, és azért az arányszámokat közel jól el szokták találni, és ezért én nagyon szeretem alkalmazni az általuk készített felméréseket. Szóval a 2021. januári felmérés alapján a világon él 7,8 milliárd ember. Ebből 56,4% urbanizált környezetben, azaz városban. Miért fontos ez az arányszám, és miért emelném ki? Azért, mert a városban élő emberekről egyszerűen a környezetünkben levő informatikai eszközök miatt sokkal-sokkal több adat keletkezik, mint azokról, akik mondjuk vidéken szétszórva keletkeznek. Ami nyilván megint csak változik, de azt lehet mondani, hogy azért a világon mindenhol a városi lakosságot, tehát az emberiség 56%-áról elég sok adatot tudunk összegyűjteni. Ebből 5,22 milliárd, az 5,220 milliárd, az, aki mobiltelefon felhasználó. Ez az emberiség 66,6%-a. Ez nem mind okostelefon, mert egyszerűen az okostelefonok, tehát vannak olyan működési környezetek, olyan klíma körülmények, ahol az okostelefon nem tud működni, de még ezekkel a nem okostelefonokkal együtt is, a mobilitás, ahogy említettem, gyakorlatilag megváltoztatta a világot, megváltoztatta a gazdaságot. Az internet felhasználóknak a száma eközben 4,660 milliárd, azaz az emberiség 59,5%-a aktívan használja az internetet. Praktikusan egyébként ugye az egészen kicsi gyerekeken és a nagyon öregeken kívül szinte mindenki, illetve vannak nyilván olyan országok, ahol még azért szélesebb körben el vannak zárva az internettől, de ez a számosság, ez folyamatosan növekszik. Az igazán döbbenetes viszont a következő szám lesz, ebből a 4,66 milliárdból 4 milliárd 200 millió aktív közösségi média felhasználó. Az emberiség 53,6%-a fönn van valamelyik közösségi hálózaton. Tehát elmondható az, hogy a fizikai létünk mellett kialakult a digitális létünk is, egy ilyen tudathasadásos kettős világban élünk, gyakorlatilag szinte mindannyian, akik internetet használunk, hiszen van egy olyan avatárunk, aki itt a fizikai világban lehet találkozni, meg egy olyan avatárunk, aki a digitális világban van, és hát gondoljanak csak a saját profiljukra, hogy mégis a valós életben való énjük, az mennyire felel meg a digitális világban való énjüknek, miközben egyébként nagyon szépen megfeleltethető a kettő egymásnak. Na mindegy, lényeg a lényeg, hogy a digitális világ igenis hat ránk, hat a fizikai életünkre is, tehát nem szabad nem figyelembe venni a digitális világban levő avatárokat, léteket sem. Egy kicsit a növekedésről. Az előző felméréshez képest, az előző egy évhez képest az emberiség 1%-kal nőtt, 81 millióval nőtt. Ehhez képest az egyéni mobiltelefon felhasználók száma 1,8%-kal nőtt, 93 millióval, míg az internet felhasználók száma 7,3%-kal, 316 millióval nőtt egy év alatt.
A közösségi hálózatok felhasználói pedig még nagyobb számban, 13,2%-kal 490 millióval nőttek az elmúlt egy évben. Ami azt jelenti, hogy ha így haladunk tovább, már pedig így fogunk tovább haladni még a következő években, az internet felhasználók lassan el fogják érni azt a nyugati világban már megszokott számot, hogy körülbelül az emberiségnek a 75-80%-a aktív internetfelhasználó lesz, és a közösségi médiák növekedését elnézve valószínűleg szinte mindenki, aki internetet használ, az közösségi média felhasználó is lesz. Azaz, hát én nem nagyon adok 10 évnél többet, 10 év múlva gyakorlatilag bármelyik országban nyugodtan lehet építeni az internet felhasználók által szolgáltatott adatokra, ezek a digitális adatok, amiknek az adatrobbanását láthattuk, de a világ minden részén rendelkezésre fog állni. Ugye Magyarországon mindeközben az a helyzet, hogy van egy körülbelül 85%-os internetpenetráció, tehát a magyar állampolgárok 85%-a fixen használja az internetet, és ebből nagyjából 8 millió fő, tehát nagyjából 80% pedig aktívan használja valamelyik közösségi hálózatot is. Szerintem körülbelül ezek az arányok várhatók a világon mindenhol. A világ átlag, ugye 53,6% a közösségi hálózat használta, mert ha megnézik, azért a fejlettebb országokban gyakorlatilag mindenhol azért 80-90% környékén található a közösségi média használat. Az igazán döbbenetes az Egyesült Arab Emírségeknél ez a 99%-os arány, abban egy kicsit kételkedem, de például azért a dél-koreai vagy a tajvani 89,3-88,1%-os lefedettséget ezt alapvetően készségesen hajlandó vagyok elhinni. Miközben azért Afrikában jellemzően, illetve bizonyos ázsiai országokban még közel sem ekkora a közösségi hálózat penetráció, tehát mondhatnám azt is, hogy a Facebooknak azért van még hova bővülnie. A közösségi hálózat felhasználók terjedését pedig ez az ábra mutatja be. Nézzék meg a növekedési arányokat. 2016-tól 17-re 21%, 17-ről 18-ra 14,6%, 18-ról 19-re 8,3%, 19-ről 2020-ra 7,2%, ugye kicsit megállt a terjedés. Aztán beütött a Covid, elkezdtek az emberek számítógépet használni, elkezdtek elmagányosodni, szükség volt a közösségre, az a 7,2% fölugrott 13,2%-ra. És az idei évben is azért feltehetőleg ez a növekedési mérték, ez meg fog maradni. Honnan vannak, hol vannak ezek a bővülési lehetőségek? Nyilván ugye a szegényebb országokban, de vegyük észre, hogy Magyarországon például az idősebb generáció kezdett el aktívabban közösségi hálózatot használni, illetve ugye a gyerekeknél is, különösen ugye alsó tagozatban, ahol nem feltétlenül volt elterjedt még a közösségi hálózat használat, ugye ők is rá voltak kényszerítve a számítógép használatra, tehát bekeveredtek ők is, sokan bekeveredtek közül a közösségi hálózatokba. Ami adat szempontjából azt jelenti, hogy praktikusan nagyjából olyan 6 éves kortól, 6-8 éves kortól fölfele szinte minden állampolgárunkról tudunk digitális adatot szerezni. Ráadásul a közösségi hálózat, hogyha a közösségi hálózatokhoz valahogy hozzáférnénk, akkor igen pontos személyes adatokat, személyes információkat lehetne összeszedni. Mik azok a platformok, amiket használnak az emberek? A legtöbb, vagy legnagyobb platform, nyilván nem árulok el túlságosan nagy meglepetést, a Facebook. A Facebook 2,740 milliárd felhasználóval rendelkezik ebben a pillanatban. És akkor gondoljunk bele, hogy a legnagyobb ország Kína 1,5 milliárd emberrel. Tehát a Facebook birodalomnak lassan kétszer annyi felhasználója, kétszer annyi lakója van, mint a legnagyobb országnak, Kínának. Ami azt jelenti, hogy a Facebook egymaga képes olyan hatást kiváltani az emberiségre, gyakorlatilag az emberiség halva, hát felére, harmadára, most attól függ, hogy nézzük, és mennyire hiszünk abban, hogy hatással tud a Facebook lenni az emberiség gondolkodására. Szóval, hogy nagyon-nagyon-nagyon komoly befolyásolási lehetősége van, és a befolyásolás mögött egy nagyon-nagyon-nagyon komoly adatfelhalmozásról is van szó. Tehát, hogyha ez azt jelenti, hogyha ahhoz a közel 3 milliárd emberhez csak fejenként 6000 adatpont
társul, tételezzük ezt föl, akkor ugye az azt jelenti, hogy 18 milliárdszor 1000, az nagyon sok, ilyen billiárdnyi adat az, ami a Facebooknak a rendelkezésére áll a személyekhez kapcsolódóan. Ami azért egy döbbenetesen nagyon is fontos adat, mert ez azt jelenti, hogy a Facebook algoritmusai ezen adatok alapján ténylegesen tűpontosan tudják megjósolni és megmondani azt, hogy mi történik a világban, mi folyik a világban. És nem véletlen, hogy nagyon sokan ácsingóznak mondjuk erre az adathalomra, hiszen hogyha a Facebook, mint amerikai cég, például az amerikai kormányzat szabály alapján kell, hogy működjön, az azt is jelenti, hogy az amerikai kormányzatnak olyan adatmennyiségre lehet potenciálisan rálátása, ami alapján ténylegesen hát olyan információs hatalommal bírnak, amivel senki más a világon. Hozzáteszem, hogy ez nem újdonság, hiszen az Egyesült Államok kormányzata a második világháború vége óta törekszik erre az adat dominanciára, de azért mégiscsak látjuk, hogy ez egy hihetetlen nagy szám. A második helyen ugye a YouTube szerepel, azaz a Google 2,3 milliárd felhasználóval. Ugye ezek nem struktúrált adatok, és jól mutatja azt, hogy miért is fontos az, hogy a videókat is képesek legyünk feldolgozni, hiszen ezekből az adatokból, ezekből a videókból lehet megint csak nagyon sok adatot kiszedni. WhatsApp 2 milliárd felhasználóval, ugye a WhatsApp is a Facebook birodalomhoz tartozik. A WhatsApp, mint chat alkalmazás, ugye az írott gondolatokat, illetve egy kép továbbításra is alkalmas chat alkalmazásként a képi információk, tehát struktúrált és nem struktúrált adatok továbbításáról szól, és néhány héttel ezelőtt jelentette be a Facebook egyébként, hogy a WhatsAppon keresztül menő forgalmat azt elérhetővé teszi a Facebook birodalom más vállalatai számára is, köztük olyan cégnevek jelentek meg, akikről életemben nem hallottam, de ezek szerint a Facebook érdekörébe tartoznak. Tehát ami a Facebookon megjelenik, azt dúsítják tovább még a WhatsAppon történő adatcserével is. Amihez, hogyha bevesszük a Facebook Messenger-t, 1 milliárd 300 millió felhasználó, amit szintén a Facebookhoz tartozik, akkor gyakorlatilag a WhatsApp-al és a Facebook Messenger-rel ki is adjuk azt a 3,3 milliárd felhasználót, aki még több is, mint a Facebook felhasználónak az összessége, tehát az emberiség felére egészen konkrétan ténylegesen rálátása van a Facebooknak. Amihez hozzáteszünk még az Instagramot, ami szintén a Facebookhoz tartozik, 1,2 milliárd felhasználóval, akkor már nem is tudom, hogy hova fokozzam ezt az egészet, tehát gyakorlatilag a Facebook, mint adatkonglomerátum, gyakorlatilag az emberiség többségének gondolataira, mindenére rálát, minden személyesen megosztott adatára, összegyűjtött, közvetett adatára és a róla megosztott adatra hozzáfér. Azaz ténylegesen rendelkezésre áll az adatmennyiség, amiből a Facebook szempontjából legalábbis a lehető legjobb döntéseket lehet hozni. Azt persze most látjuk itt akár a Kapitólium ostromával kapcsolatban, hogy ezek a döntések ezek nem mindig társadalmilag hasznos döntések, sőt, de profit szempontjából abszolút a lehető saját szempontjukból a legjobb irányba mennek. Az egy szakpolitikai kérdés, hogy ez mennyire megengedhető vagy nem. Viszont ott van a következő alkalmazás, a WeChat, ami pedig kínai. Mert hogy ha megkeressük az internetezőket, akkor ugye 3 milliárdot megtalálunk a Facebookon, plusz a kínaiakat, akik meg ugye a saját alkalmazásaikat használják. A WeChat vagy Weixin nevű szolgáltatás ugye egy olyan chat alkalmazás, ami a WhatsApphoz, Messengerhez hasonlóan köti össze a kínaiakat belső Kínában, illetve ugye a más országban élő kínaiakat. Majd utána jön a TikTok, ami szintén egy kínai szolgáltatás, 689 millióval, de hogyha hozzátesszük még a Douyint, ami gyakorlatilag a TikToknak a kínai belpiaci megfelelője, akkor ott is találunk azért 1,2 milliárd embert. Ezek közül ráadásul nem mind kínai, hanem ugye ott vannak a külföldiek is. Tehát Kína gyakorlatilag ugyanúgy törekszik az adatfelhalmozásra, mint az Egyesült Államok tesz, és igen komoly konkurenciát állítanak egyre inkább az amerikai cégeknek, hiszen ugye a TikTok gyakorlatilag az Instagram piacát kannibalizálja le. QQ 617 millióval, megint csak egy kínai szolgáltató. A Douyinról meséltem. A Sina Weibo 511 millióval, megint csak egy kínai szolgáltatás.
Viszont érdemes megnézni, hogy közben ott bejött a Telegram nevű chat alkalmazás 500 millióval. Ez egy orosz emigránsok által ilyen anti-Putyin chat szolgáltatásként indult. Viszont bizony a technológiája lehetővé teszi azt, hogy az adatvédelem és a privátszféra figyelembevételével tudjanak emberek csetelni, tehát az ott keletkező adatok az ígéret szerint nem kerülnek ki, és nem kerülnek feldolgozásra. Látszik, hogy van 500 millió olyan felhasználó, akinek egyre fontosabb az, hogy ezeket az adatokat ne gyűjtsék össze, ne legyenek adatfelhalmozások. Ami mutatja egy kicsit a jövőt, hogy bár abban az irányba megyünk, hogy egyre több adatunk van, de az állampolgáraink egy nem elhanyagolható része, egyre inkább az ellen van, hogy az adatainkat fölhalmozzák. És ez egy nagyon speciális európai irányt kezd fölvetni, hiszen az európai országokban, így Magyarországon is, nagyon oda kell figyelni arra a balanszra, hogy adatokat pár tudunk gyűjteni, és rendelkezésre is állnak adatok, de eközben az állampolgárok törekednek arra, hogy mégiscsak egyre kevesebb adatot osszanak meg. Tehát az adatvédelem és az adatokból való gazdálkodás, az adatgazdagság nagyon kényes egyensúlyát itt Magyarországon és Európában azért figyelembe kell venni. Snapchat 498 millióval, Kuaishou kínai szolgáltató 481 millióval, Pinterest 442 millióval, Reddit 430 millióval, Twitter 353 millióval, Quora 300 millióval, csak hogy lemenjek a kisebb felhasználói bázisú szolgáltatásokhoz. A lényeg az az, hogy borzasztóan nagyon-nagyon-nagyon sokan használják ezeket a közösségi platformokat. És még többen fogják ezt használni, hiszen például csak Indiában van 762 millió ember, akik még unconnected-ek, azaz akik még nincsenek fönt az interneten. A populáció 55%-a. Kínában is, a legnagyobb piacon is még mindig van 500 millió ember, aki nem internetezik. Pakisztánban 161 millió ember, Bangladesben 117 millió ember, Nigériában 104 millió ember, Etiópiában 92 millió ember, Indonéziában 72 millió ember, a Kongói Demokratikus Köztársaságban közel 70 millió ember, Brazíliában 53 millió ember, Tanzániában 45 millió ember. Tehát irgalmatlan sokan vannak olyanok, akik még nem használnak internetet, de fognak. Ez egészen biztos. És nagyon nem mindegy, hogy milyen körülmények között találkoznak az internettel, mert vannak ezzel kapcsolatban rossz tapasztalatok, de az megint inkább kiberbiztonság, és inkább most az adatokra szeretnék fókuszálni. Higgyék el nekem, hogy 10 éven belül ezek a számok, ezek töredékére fognak visszaesni, és ténylegesen az emberiség közel, szerintem nagyjából olyan 70-80%-áról megbízható digitális adatok fognak majd keletkezni. Kérdőjel hol? Nyilván a közösségi hálózatoknál, digitális szolgáltatóknál, holott ezek az adatok, ezek az állam szempontjából is jól használhatóak lennének. Aztán ott vannak azok az országok, ahol viszont hát finoman szólva kihívásokkal küzdenek az internet penetrációval, például ugye Észak-Korea, ahol ugye államilag nincs internet, de Eritrea, Dél-Szudán, a Komor-szigetek, Közép-afrikai Köztársaság és az összes többi, a világ boldogtalanabbik része, ahol jelen pillanatban azért még nem az a probléma, hogy internet legyen, hanem az, hogy egyáltalán túléljenek valahogy az ottani emberek, ennivaló legyen meg egészségügyi szolgáltatás legyen. De hogyha megnézzük az ENSZ globális céljait, akkor azt lehet látni, hogy például az éhezéssel vagy a betegségekkel szembeni küzdelem sem elképzelhető az informatika és az különböző okos eszközök nélkül. Az emberek mellett viszont van egy másik olyan forrás, ami szintén előszeretettel generál adatot, ezek pedig a gépek. A gépek adatgenerálása az, amivel egyre többször és többet kell foglalkoznunk, hiszen beléptünk a negyedik ipari forradalom időszakába, a negyedik ipari forradalom pedig alapvetően a mindenhol jelenlevő informatika, a dolgok internetének, az Internet of Things-nek az időszaka, ami azt jelenti, hogy a gazdaságunk és a környezetünk egyre több része lesz számítógéppel, valamilyen hálózatba kapcsolt informatikai eszközekkel körbevéve. Az otthonaink, a városaink, a gyártási folyamataink mind-mind egyre több olyan célszámítógépet, hálózatba kapcsolt célszámítógépet fognak tartalmazni, ami végső soron azért csak egy számítógép, mert egy hardveren futó szoftver, ami valamilyen standard hálózati kapcsolattal kapcsolódik egy másik hálózatba, végső soron pedig az internetre. Ezek a szenzoriális érzékelő gépek pedig ontják magukból az adatot. Az adat feldolgozás, felhalmozásnak
a többségért már ezek a gépek felelősek, hiszen a gépnek nem fáj az, hogy adatot generáljon, az adató meddig tulajdonképpen elbírja ezeket az adatokat. Tehát amikor mondjuk jobb közszolgáltatást szeretnénk csinálni, akkor érdemes figyelembe vennünk azt, hogy ezek a gépek ezek itt élnek velünk. Egy példát, szemléletes példát próbálok mondani, hogyha mondjuk a Google Maps-et vagy a Waze nevű alkalmazást használták, akkor ugye ezek az alkalmazások onnan tudják, hogy éppen hol van forgalom, és hol van dugó, és hol van baleset, és merre érdemes menni, hogy nagyon-nagyon sokan használják ugyanabban az időpontban a Waze-t meg a Google Maps-et. Google Maps-et nem is kell aktívan használni, hiszen Androidos készülékeken azért az ott fut a háttérben, és ezek a gép által generált automatikus adatok, tehát hogy éppen merre megyek, meg hány kilométer per órával megyek, állok-e a dugóban, vagy éppen hasítok úgy, ahogy lehet, ezek az adatok mind-mind gyakorlatilag másodpercenként mennek föl a Google egyik felhőjébe, és ebből állítják össze, illetve ugye a környezetünkben levő többi hasonló információba állítják össze, hogy annak az útszakasznak amúgy milyen a forgalmi viszonya. És érdemes megnézni, hogy miért is van ingyen tulajdonképpen a Google Maps vagy a Waze. Hát nyilvánvalóan azért, mert ezeket az adatokat, amiket mi generálunk, tehát gyakorlatilag mi hozzuk létre az információt a Google-nak, ezt a Google, mert ugye a Waze is a Google-hoz tartozik egyébként, teljesen természetesen tovább értékesíti, ebből pénzt csinál, nem csak hirdetéseket csinál, tehát nem csak azt látjuk, hogy mondjuk valahogy mindig azok a boltok jelennek meg a térképen, ahol egyébként beszoktunk térni, vagy akik fizetnek azért, hogy megjelenjen a hirdetésük, hanem ezt az adatot ezt tovább értékesítik, például állami szervezeteknek is, mondjuk közlekedés szervezéssel foglalkozó hatóságoknak, hogy tudják hasznosítani ezt az adatmennyiséget. Ilyen adatból pedig sokkal-sokkal több lesz a közeli években, már csak azért is, mert hogy ugye a mobil penetráció az világszerte 102%-os, ami azt jelenti, hogy világszerte minden emberre jut valamiféle mobiltelefon, sőt, több mobiltelefon jut fejenként ránk, mint egy. A csúcs ugye Hongkong, ahol 183%-os, tehát minden emberre majdnem két telefon jut, de a nyugati világban egy általában ilyen 1,2-1,3 mobiltelefont lehet összeszámolni, ami azt jelenti, hogy azért az egyre több embernek több mobiltelefonja van, mint egy. Ugye van egy munka, meg van egy privát mobiltelefon, szerintem sokan vannak ezzel így, én is voltam vele egy darabig így, ma már csak egy van, ez is elég bőven sok. Na de, hogyan használjuk ezeket a mobiltelefonokat? Ezeket a mobiltelefonokat egyre inkább adatátvitelre használjuk. Jelen pillanatban egy átlagos okostelefon egy átlagos hónapban 9,4 gigabájtnyi adatot fogyaszt. Nekem van egy 10 gigabájtos előfizetésem, a mobil használatom, tehát amikor kimondottan ugye a telekommunikációs hálózaton vagyok, az olyan 3-4 gigabájt körülbelül egy hónapban, az összes többi az pedig gyakorlatilag Wi-Fi-n keresztül történik. Viszont ez a 9,4 gigabájt, hogyha kicsit kontextusba helyezzük, hogy hol helyezkedik el, ez úgy indult, hogy az átlag, ebben egyébként beletartozik, teszem hozzá, beletartoznak ugye nem tartoznak bele a wifisek. Na, mindegy. Szóval, hogy egyébként, hogyha megnézzük, hogy hogyan fejlődött az összes mobil adatforgalom 2015-től kezdve, hát itt is egy exponenciális növekedést lehet látni, tehát mondjuk a 2015 Q1-es 3,58 exabájtnyi adatról így 2020 harmadik negyedévre majdnem 55 exabájtnyi, tehát így szinte mennyi az? 17-szeres, 18-szoros növekedést lehetett látni gyakorlatilag 5 év alatt. Tehát az emberek igenis ma már mobiltelefonjukat mobil távközlési hálózatokkal használják. Tetszőleges buszra felszállunk, akkor látjuk azt, hogy gyakorlatilag mindenki a telefonját nyomkodja, tehát nem egy hihetetlen nagy meglepetés ez. Ráadásul ugye a mobil adat egyre nagyobb arányban valamilyen streaming adatot jelent, tehát nem struktúrált adatot fogyasztunk. Tehát a mobiltelefon az ott van velünk, és mit csinál? Adatot generál, adatot fogyaszt, illetve adatot generál. Mindezt úgy, hogy az a 9,4-es átlag, ez az nyugat-európai átlag, itt kelet-közép-európában
csak idézőjelben 5,4 gigabájt az átlagos fogyasztás, míg mondjuk az Egyesült Államokban 10,8 gigabájt, úgyhogy egyre több adatot keletkeztetünk ezeken az eszközökön, és itt Kelet-Közép-Európában még azért bőven van tartalék. Ennek a 9,4 gigabájtnak a 60%-a, amit említettem, videó, YouTube, meg streaming videó, ami nem túlságosan meglepő, hiszen ezek a leginkább sávszélesség igényes megoldások, viszont jól mutatja azt, hogy amikor adat elemzésre, adat feldolgozásra szeretnénk hagyatkozni, akkor nem szabad figyelmen kívül hagyni ezeket a képi videó információ feldolgozásokat is. Ez egy hasznos input lehet majd. 10%-a közösségi hálózat. A közösségi hálózat nem annyira sávszélesség igényes, tehát bár időben sokkal több időt töltünk el a közösségi hálózaton, nyilván az adatfogyasztás nem akkora, de azért így is döbbenetes, hogy az adataink 10%-át valamilyen közösségi hálózatra pazaroljuk el. 3,9% software update, 3,2% hogy általános webes böngészés, tehát bár rendelkezésünkre áll az interneten, az emberiség összes tudása inkább közösségi hálózatokra pazaroljuk az időnket. 1,7% audio app, tehát valamilyen streaming zene, 0,7% file megosztás és 14,3% valami más. Tehát az emberiség jelenleg, ha az idejének a túlnyomó többségében videót néz és közösségi hálózatot használ. Eközben pedig azt lehet látni, hogy az otthonainkban elkezdenek minket körbevenni az okos eszközök, azaz épülnek a smart home-ok, olyannyira, hogy a világátlag azt mondja, hogy a 16 és 64 év közötti emberek 12,3%-a rendelkezik otthon valamilyen okos eszközzel. Ebben az Egyesült Királyság és az Egyesült Államok vezet 21-22%-kal, de nyugodtan gondoljanak bele, hogy a saját otthonaikban hány okos eszköz van, vannak-e okos kamerák, van-e okos beléptető, van-e okos légkondicionáló, van-e okos robot, okos robotporszívó, tehát hogy nyilván egyre több okos eszköz viszünk be az otthonainkba. A negyedik ipari forradalom, mint említettem, hogy ezeknek a smart device-oknak, okos eszközöknek, az Internet of Things-nek a dolgok elterjedésének az érájáról szól. Megint csak azt tudom mondani, hogy nem kell nagy jó tehetségnek lenni ahhoz, hogyha 2030-ban visszanézzük ezeket az adatokat, akkor azért legalábbis a városi háztartások túlnyomó többségében, tehát átlagosan körülbelül az otthonoknak nagyjából az 50%-ában már ki fog épülni az az okos otthon közeg, okos otthon ökoszisztéma, ami megint csak mit csinál, nyilván amellett, hogy jobbá teszi a lakásainkat, ekközben adatot generál, és adatokat oszt meg ezen eszközök gyártóival. Akkor egy pár adat ezzel kapcsolatban is. Tehát az otthonokban van 1,1 milliárd 360 millió vonalas telefon, de ez a szám ez csökken. Ehhez képest van ugye 7,7 milliárd 670 millió valamilyen mobiltelefon, van 1,58 milliárd PC, laptop és tablet, van mindehhez képest közel 11 milliárd közeltávú IoT, ez tehát klasszikus IoT eszköz, klasszikus smart eszköz, és van 1,89, tehát közel 2 milliárdnyi széles hozzáférésű IoT eszköz. Ami azt jelenti, hogy jelen pillanatban az interneten, a hálózaton nagyjából olyan 20 milliárdnyi okos eszköz található, hogyha beleteszek ebben mindent, számítógépet, telefont, smart device, stb. 20 milliárd eszköz van hálózatba kapcsolva. Tehát van ugye nagyjából 5 milliárd emberünk, humán emberünk, aki adatot generál, és van nagyjából 20 milliárd eszközünk, ami adatot generál. Tehát, hogyha ezt a kettőt összerakjuk, a gépi információt, ami egy automatikus, szenzoriális adat, illetve ugye az emberi adatot, ami sokszor egy megfontolt, vagy kevésbé megfontolt, de mégiscsak egy humán adatmegosztást jelent, akkor, hogyha ennek a 25 milliárd entitásnak az adatait képesek vagyunk a lehető legbölcsebben kezelni, akkor gyakorlatilag ebből az adatból tűpontosan meg tudjuk mondani azt, hogy mi történik. És ez a tűpontosan meg tudjuk mondani, hogy mi történik, ez a mai világban roppant fontos. Mert hogy az okos otthonaink és az okos városaink tudnak hozzájárulni ahhoz, hogy ezt a világunkat élhetővé tegyük. Ugye az ENSZ jóslása szerint 10 milliárd embernél fog valahol csúcsosodni az emberiség létszáma valahol a 2050 környékén.
Önöknek, az én gyerekeimnek nagyon nem mindegy, hogy a 2050 környékén, és úgy nyilván utána is, milyen környezetben fognak élni. Jó, nekem se olyan nagyon mindegy, de azért én mégiscsak már a B-oldalt hallgatom, tehát én az első boldogabbik részén már túl vagyok a dolognak. Na de, az önök számára nagyon nem mindegy, ugye, hogy milyen lesz. Például a légszennyezettség, például az urbanizáció, a városi forgalom. Azok, akik Budapesten élnek, és az elmúlt egy évet kénytelenek voltak végig szenvedni itt ugye az ingyenes parkolás, meg a Covid miatt visszaeső tömegközlekedés miatt, és látják azt, hogy se parkolni nem tudnak, de lassan levegőt venni sem tudnak, mert annyira szennyezett a levegő. Azok szerintem kezdik megérteni, hogy mit érezhet egy átlagos kínai vagy indiai nagyvárosban élő ember. Ezek a városok, ezek élhetetlenek, egyre élhetetlenebbek, mindezt úgy, hogy ugye az emberiség 56%-a ilyen városokban lakik. Tehát ahhoz, hogy élhetővé tegyük ezeket a városokat, nagyon sok mindent kell tennünk. És elsősorban ebbe beletartozik a környezetszennyezésnek a visszaszorítása, ugye a zöld városoknak a kiépítése, és beletartozik ennek a rengeteg embernek, az életének a valamilyen szintű koordináltabb irányítása. Ennek érdekében pedig egyre több szenzort, egyre több okos eszközt fogunk telepíteni az otthonainkba és a városainkba, aminek az adataiból össze fog állni azt, hogy hol kell beavatkozni. Mondok egy példát a közlekedésre. Milyen szép lenne mondjuk az a világ, és ez egy teljesen olyannyira megvalósítható, hogy ezt egyébként magyar cégek megvalósították igaz kínai városban. Mennyire szép lenne az a helyzet, hogy például a parkolóhelyek mindegyikében lenne egy-egy szenzor, ami megmondja azt, hogy áll-e fölöttem autó, vagy nem áll fölöttem autó. Ezt az információt egy központi szolgáltatáson keresztül elérhetővé teszik mondjuk a navigációs szoftvereknek. A navigációs szoftver, hogyha én megmondom, hogy most a 13. kerületben mondjuk Pozsonyi utcába szeretnék menni, akkor megmondja nekem azt, hogy a Pozsonyi utca környékén hol van szabad parkolóhely. Hogyha pedig azt a parkolóját elfoglalják, akkor nyilvánvalóan dinamikusan irányít valahova a Pozsonyi utca Epsilon sugarú környezetébe, ahol majd le tudom tenni az autót. Na igen ám, csak hogy a legjobb az lenne, hogyha nem is én irányítanám az autót, hanem ugye ez egy autonóm önvezető autó lenne, ami megint csak ugye kezd valósággal lenni, hiszen a magyar utakon is egyre több Teslát lehet látni, ami ezt már egy bizonyos szinten megvalósítja, de a következő 10 évben ez még tovább fog robbanni. Úgyhogy az önvezető autómat, hogyha megmondom neki, hogy ide szeretnék menni, és itt szeretnék parkolni, akkor hozzá se kell nyúlnom az egész történethez, majd ő szépen elvisz engem abba a parkolóhelyre, ahol egyébként, miután már elektromos autót vezetek, hogy ne szennyezzem a környezetet, van valamilyen töltő megoldás. Na igen, nem csak, hogy a töltőnek is le kell adni a drótot a villamosenergia termelő felé, hogy általában hogyan szoktak ott tölteni autók, mikor szoktak, tehát hogy hogyan kell irányítani az energiát, hogy a megfelelő mennyiségű watt kijöjjön, teljesítmény kijöjjön abból a töltőből. Viszont ugye az energiát egyre inkább kis erőművekben, azaz nem Pakson, vagy nem csak Pakson, hanem kis erőművekben, azaz az otthonainkba felszerelt napelem paneleken keresztül termeljük be, amit szintén ugye egyfajta központi megoldással kell bekapcsolnom, lekapcsolnom, áramot átvenni, illetve nem átvenni. Magyarul egy olyan nagyon-nagyon összekapcsolt ökoszisztémát hozunk létre az informatika segítségével, ami adat nélkül nem működne. És szerintem ez még tanítok olyan szakirányú továbbképzéseken, ahol kimondottan az okosvárosokról beszélünk, és olyan kollégák ülnek ott, akik már a közszolgálatban dolgoznak. Nekem az a benyomásom, hogy azok, akik a közszolgálatot csinálják ezzel a szép szóval élve, azoknak a túlnyomó többségében még nem állt össze az, hogy ténylegesen ez a digitalizált ökoszisztéma, és ez a nagyon-nagyon érzékeny ökoszisztéma tudja élhetővé és fenntarthatóvá tenni a 21. századunkat. Tehát nagyon-nagyon fontos mindenkinek, aki a közszolgálatban létezik, élik, dolgozik, hogy úgy internalizálja magában, hogy a dolgok nem működnek úgy, mint nem tudnak tovább úgy működni, mint ahogy eddig működtek, viszont ahhoz, hogy jól működtessük, ahhoz, hogy nyertesei legyünk ennek a következő évszázadnak, ehhez nagyon meg kell érteni ennek a bizonyos ökoszisztémának az összefüggéseit. Mint ahogy a nagyvállalatok, amúgy ezt már egészen jól megértették, olyannyira, hogyha megnézzük a legértékesebb vállalatokat, akkor a
leszámítva a Saudi Aramco-t, ami ugye egy olajvállalat, ott látjuk a Microsoftot, az Apple-t, az Amazont, az Alphabetet, ami gyakorlatilag a Google, a Facebookot, az Alibabát, a Tencent Holdings céget az első helyeken, akik mind-mind kizárólag, Microsoft esetében nem kizárólag, de meg az Apple esetében sem kizárólag, de egyre inkább adatokból élnek. Ami azt jelenti, hogy az adat, amikor azt mondják, hogy az adat az új olaj, az új évezred olaja, az akkor itt jól meg is mutatkozik, hogy a Saudi Aramco-t leszámítva gyakorlatilag egyetlen egy másik olajtársaságot sem látunk a legértékesebb vállalatok között. Ezzel szemben adatokkal dolgozó cégeket, azokat rengeteget, az Egyesült Államokból és Kínából. De hol vannak az európaiak? És itt van egy nagyon komoly kérdés és felvetés, amiről szeretnék majd beszélgetni önökkel a szünet után, az, hogy mit csináljunk mi itt Európában, és mit csináljunk itt Magyarországon ezekkel az adatokkal. Mert hogy az Európai Unióban az új Európai Bizottság fölállásával az adat egy kimondottan üdvös területe lett az európai gazdaság fejlesztésének és élénkítésének, mert hogy belátta az Európa új vezetése, belátta azt, nyilván nem kellett hozzá túlságosan nagy meglepetés, hogy az európai adatokban jelen pillanatban nem az európai gazdaság profitál, hanem elsősorban az amerikai és a kínai. És ez nyilvánvalóan nincsen feltétlenül így nagyon szerencsésen. Úgyhogy én kimásoltam, itt kikopizgattam az európai adatstratégiának a white paperéből néhány érdekes adatot, és ami úgy kezdődik, hogy például az adatfelhasználás mennyire tudja fejleszteni az iparunkat. Ugye az industrial and commercial data, tehát az ipari és kereskedelmi adatok felhasználása. Például ugye a gépekben levő szenzorok, ezernyi szenzor szükséges ahhoz, hogy adatokat tudjunk, tehát hogy ez megfelelően tudjanak működni. A szélfarmok, tehát a szélerőművek olyan adatokat tudnak szolgáltatni, amivel ugye a szél energiának a jobb becslése és jobb irányítása lehetséges. A közlekedési adatok, a közlekedési navigációval kapcsolatos adatok összesen 730 millió órányi vezetést tudtak már megspórolni, 20 milliárd eurónyi megtakarítást jelentettek, és ezt így kezeljék a saját szakmájukban, hogy azt kell nézni, hogy ezekkel az adatokból létrehozott döntésekkel egyébként mennyi pénzt tudunk megspórolni a költségvetés számára, és fognak erre majd még jó példákat kapni. Aztán a késésben levő vonatokról szóló valós idejű értesítésekkel 27 millió munkaórát sikerült megspórolni, ami 740 millió euró munkaerőköltséget jelent. Illetve ugye a malária elleni küzdelemmel, és ennek ugye a jó irányításával, jó adatokkal 5 milliárd eurót sikerült globálisan az egészségügyön megspórolni. Arról nem is beszélve, hogy amúgy mennyi pénzt spórolunk meg azzal, hogy a koronavírussal kapcsolatos kutatásokban is rengeteg adatot szedünk össze és osztunk meg. Tehát nagyon sokat veszítünk, de sokkal többet veszítenénk, hogyha eközben lenne egy intenzív adat megosztás. Éppen ezért az Európai Unió egy olyan egységes adatpiacot szeretne létrehozni az EU-n belül, amelyben az EU belül keletkező adatoknak szabad folyása van, akár szektorok között is, hogy mindenki gazdagodhasson belőle. Mindezt úgy, hogy közben ezek az adatok a megfelelő adatvédelmi és adatbiztonsági szabályoknak megfelelően lesznek betartva, illetve a versenyjogi szabályokat is betartják. Azaz, amikor ugye a Facebook, Google és az összes többi elleni európai fellépést nézik, akkor ezt kell figyelembe venni, hogy tulajdonképpen ez az európai adatokhoz való szabad hozzáférést próbálja meg elősegíteni, azaz férjünk hozzá azokhoz az adatokhoz, és tudjuk használni ezeket az adatokat, amik mondjuk a Google-nél és a Facebooknál gyűlnek föl Európából. A hozzáadatokhoz való hozzáférés és felhasználás legyen fair, praktikus és tiszta, azaz ne lehessen az adatokkal visszaélni, még egy Cambridge Analytica botrány ne jöhessen be, aki akkor ugye egy brit cég volt, és Nagy-Britannia akkor még EU-s tag volt, tehát nem szeretnénk európai Cambridge Analytica-kat. Úgyhogy annak érdekében, hogy ez létrejöhessen, ennek érdekében tiszta szabályokat és olyan hozzáférést és újrafelhasználást kell az adatokhoz biztosítani, amiből ugye profitálni tud az európai piac, az európai cégek.
Ennek érdekében pedig szabványokat, eszközöket, infrastruktúrákat és adattárolási, adatfeldolgozási létesítményeket kell létrehozni, erre fognak is költeni. Ebből talán a legjellegzetesebb az európai cloudos kapacitás fölépítése, ennek a Gaia X projektnek utána tudnak nézni. Például ez az egyik ilyen zászlósoljú projekt Európában, hogy legyen európai cloudos háttér. Az európai kulcsfontosságú szektorokból származó európai adatokat össze kell gyűjteni interoperábilisan, azaz együttműködő képesen szabványos módon, és ezt létre kell, vagy rendelkezésre kell bocsájtani az európai szereplőknek. És végül a felhasználók számára, az állampolgárok számára lehetővé kell tenni azt, hogy az adataik felett rendelkezhessenek. Tehát ne lehessen azt elérni, ami most történik, ugye, hogy a Facebooknál, ahol minden ingyen van, mi magunk vagyunk az áru, azaz gyakorlatilag az adatainkkal úgy kereskednek, úgy használják föl, amire nekünk nagyon sok ráhatásunk nincsen. Zárójel, nem mondom, hogy nincsen ráhatásunk, csak azért a felhasználók többsége, finoman szóval, nincsen képben azzal kapcsolatban, hogy hogyan lehetne a saját adataira bármilyen hatással lenni. Adatok. Itt, hogy láttok is, és megerősíti, ez a, szerintem ugyanabból a forrásból dolgozott, tehát míg 2018-ban 33 zetabájtnyi adatot tároltunk, addig ez 2025-re 175 zetabájtra fog majd nőni, és itt egy nagyon érdekes adat, hogy ezt a 33 zetabájtot tudják hova tenni, hogyha ez 512 gigabájtos tableteken lenne tárolva, akkor ezeket egymásra téve elérnénk a Holdat, ami biztos jó mutat, de mindegy, legalább szemléletes. Viszont ami ennél szerintem sokkal fontosabb adat, az a következő, tehát hogy most még jelen pillanatban az adatok 80%-át egyébként valamilyen központi adattároló egységen dolgozzuk föl, és 20% történik valamilyen smart connected eszközökön, tehát valami IoT eszközön, eddig ez 2025-re meg fog fordulni. Tehát amikor a negyedik ipari forradalomról papolok itten, és azt mondom, hogy IoT-k mindenhol, akkor ezt így fogják föl, hogy 2025-re a becslések szerint az adat keletkeztetés, feldolgozás, túlnyomó többsége ezeken az okos eszközökön keresztül fog majd történni. Az adatgazdaság nagysága egyébként az EU27-eknél 2018-ban 301 milliárd euró volt, ez 829 milliárdra fog megnőni a következő néhány évben, ami a teljes EU GDP-jének az 5,8%-a. Tehát ha Magyarországon szeretnénk GDP-t növelni jelentősen, akkor az adatipar kell, hogy legyen az egyik ilyen feladat, és nem véletlen, hogy a Nemzeti Adathagyon Ügynökség vezetője is előadást fog majd tartani önöknek ezen az előadáson, hiszen azért lett ez az ügynökség létrehozva, hogy ezt a GDP növekedést is ki tudjuk használni. Mindezt úgy, hogy az adathoz értő szakemberek száma az EU-ban 5,7 millió volt, 2025-re 10,9 millió lenne az ideális. És Magyarországon a matematikai képzésnek hála egyébként az adattudós közösség roppant erős, és sok nagy cégnek van itt Magyarországon olyan központja, ahol kimondottan adattudományokkal, data science-szel foglalkoznak. Úgyhogy lenne mire építenünk, csak ezt nyilván tudatosan kéne megtenni. Összességében tehát 4-6 milliárd eurót fog a következő költségvetési időszakban az Európai Unió az adatba betolni. És ez, hogyha a GDP növekedést nézzük meg, ez egy nagyon-nagyon jó befektetésnek tűnik. Már csak azért is, mert adatból egyébként rengeteg van. Van egy klasszikus felépítés, ugye a Surface Web, Deep Web, Dark Web felépítés, hogy hol vannak az adatok. A Surface Web az, amit a Google lát, tehát az a, nem tudom én, naponta be megtalált egy-két exabájtnyi adat. Ez a világon keletkezett digitális adatnak körülbelül a 4%-a. A 96% az ott van egyéb adatokban, amit a Google nem lát, de digitális adatformában rendelkezésre áll. A magyar közszolgálat például hihetetlen mennyiségű adaton ül, és ezt a hihetetlen mennyiségű adatot nem használjuk ki, nem használja ki a magyar közszolgálat. Egyáltalán nem, töredékét használja ki. Ezért is fontos ez bizonyos adatvagyonügynökség, hogy a lehető legjobban lehessen ezekre az adatokra építeni, és ezekkel az adatokból jó döntéseket lehessen hozni, és az adatok ugye értéket is képviselnek ezekkel az adatokkal, jól lehessen kereskedni.
2011-ben készült el az a fehér könyv, ami a magyarországi adatvagyon, közigazgatási adatvagyonra tesz javaslatot. Azóta eltelt most már lassan 10 év, és Isten igazából nem nagyon történt semmi ezen a területen. Bízom benne, hogy most már föl van ismerve ennek a fontossága, viszont ahhoz, hogy ez a gyakorlatban is jól tudjon működni, ahhoz kellenek önök, lendő közigazgatási vezetők, akiknek képben kell lenni ahhoz, hogy ezek az adatok igenis rendelkezésre állnak, és támogatni kellene ennek az adatok, de adatvagyonnak a felhasználását.